Okay. On a cold, damp day, I feel true loneliness for the first time. Nobody could have described with words how big this world is, how it goes and goes. I passed through it, where others passed before me. Új oldalt kaptunk. Na várjatok, itt teljesen új oldalt kaptunk. Az előzőt amúgy... Hol van a... Ja, itt van. Aha. Hát itt maradt még egy kis hely, itt akartam volna még csinálni képet, csak ugye átjutottam a következő területre. Szia Henci, jó pihenés, köszi szépen, hogy voltál. Hello, hello. Ez még amúgy ide férhetne, vagy ez már inkább az új oldalra van? Hát ezt még ide írjuk. Így. Oké. És akkor ide kellene csinálnunk egy képet. Oh, wow. Csoda esős szituáció van itt. The blades turn, but I bet they don't generate any power. Probably just swirling the air around. Már nem nagyon működnek a szélgenerátorok. Na azt mondja, hogy először érezte magát magányosnak. The path took me into the world. First time come into the... Ez elég fontos, ez legyen nagy. Kicsit belelógott. Így. Így. És így. Igen, és akkor ilyen pecsét mintánk még nincsen. Jó. Hát most az esőbe kell bringázni, srácok, lányok, van ez így. Meg tudunk ott pihenni, vagy elbújni? Magának az esőnek a hangját fel tudjuk venni? Ez tök oké, nekem ez tetszik. Time seems to pass differently around here. I feel so heavy and so light at the same time. I'm not really alone. I'm with myself. I'm with the earth. Amúgy most az jutott eszembe, és ez egy érdekes téma, meg egy érdekes dolog, hogy kevesen vannak, akik például mondjuk utazni, egyedül szeretnek utazni. Én például tudom magamról, hogy én még egyedül úgy kimondottan így nem is utaztam. És nem azért, mert mit tudom, félnék, vagy ilyesmi, csak úgy valahogy még nem jött ez, hogy így egyedül utazzak. De az egy külön, az egy nagyon-nagyon élmény. Pláne itt most nem ilyen egy-két napról van szó, hogy befizeted magad egy wellnessre, és akkor elmész egy délutánra, vagy mi ez, egy hétvégére a pancsolni, és ott így el vagy. Hanem én most itt hosszabb távú, mit tudom én, egy-két hetes utazás, vagy akár hónapokra szóló utazásról gondolok. Nekem van ismerősöm, aki többször volt már így, és azért ez egy nagyon más kategória. És szerintem ott aztán igazán szembesül az ember önmagával, meg ilyesmi, szóval tök durva, tök durva.
Én nagyon sokat utazom egyedül külföldre is, írja be. Na, tök jól teszed. Mesélj, milyen élmény, milyen volt először? Ez egy érdekes dolog lehet, hogy az első milyen lehet, az lehet egy igazán meghatározó dolog, amikor igazán úgy az, hogy egyedül vagy, hogy mennyire nagy a világ, meg mindegy, tehát hogy milyen érzések, meg mik mehetnek végig az emberbe, szerintem az tök érdekes lehet. Őszintén megmondva, én lehet nem is mernék így menni, írja Vulpes. Amúgy közben simán hallgathatjuk az esőt, várjatok egy pillanatot. Ezt itt elrakjuk. Ez egy fontos mondat. Ezt ide tudjuk tenni, hogy az esőcseppek ugye a kazettán rajta vannak. Szép, nagyon szép. Kell egy esernyő is hozzá. Ez nem árt, hogyha van nálatok esernyő. Nagyon jó. Igen. Ezt még mindig nem tudom, ez mi akar lenni. Ja, hogy ez a ragasztója a képnek. Értelek. Jó, oké. Mondjuk így. Én ahhoz gyáva vagyok, nem röhög, és nőműként kissé más. Igen, ez egy pláne azért jóval nehezebb lehet, mondjuk hölgyként azért a dolog. Én szeretem, és abszolút benne van az önismeret, nem tudom, biztosan mindenkinek más, nekem ez sosem volt gond. Igen, hogy úgymond önmagunkkal szembesülni, meg hasonlók, az azért érdekes lehet. Itt ilyen jelzésértékű hangfelvételeket csinálunk. Ez akár itt is lehet. Igen, és várjál, mielőtt itt nagyon üvöltene a játék, erre teszünk egy ilyet. Hogy ez azoknak a hangja. Hogy így, értitek? Hát mondjuk ebből az nem jön le. Nem, ez vissza az egész. Töröld ki! Hol van a kurzorom? Nem jó gomb! Ez kell oda. Igen, ez lesz a jó. Nem tudom kitörölni, amit leraktam? Ami fekszik, nyugszik, mint a kártyázás közben? Remove. Haha! Mukadik. Úgy, és akkor az írást kéne legfelülre tenni. Így. Szép. Be tudunk-e itt menni? Hiába van ott, hogy ne menjél be, én bemennék. Ott van valami írás. És nem látom a izén keresztül. Nem akartam fotózni. Shit. Jó, az nem kell az a kép, az felejtős. Még hogy nem mehet bemenni. Bemegyek én. Szóval, I thought I might change the season by changing the landscape. Cut these down like trees, but that's not how a season change. Az elég gyanús, igen. This person wanted the season to change. Why? Ki akarta fűrészelni ezeket a izéket. Ez jó. Jó. Az nem kell nekünk, ez kell nekünk. Így, és ehhez van feliratunk vajon? Aha, van. Igen. Úgy.
Egyre jobb vagyok, komolyan mondom. Vagy legalábbis azt hiszem. De ez nem az a hang, amit az előbb fel akartam venni? Ez ugyanaz? Ez a tekergő, nyekergő? Most az a hang az nem jön. Ezt meg már fölvettem. Ezt azt a részt akartam volna rögzíteni, de mindegy. Menjünk tovább. Az esőben. Wow, ellep minket a fű. Te jó ég. Hát itt ez a híd, ez le van itt szakadva, vagy mi ez? Azt itt lefotózom. No filterre, ez az. This structure dominates the landscape but wasn't made for it. It's for passing through, for moving elsewhere. Igen, erre használjuk az utakat jelenleg. Ez szerintetek ide fér még? A szöveg is hozzá. Megoldjuk. Tök jó. Tök jó. Ez az oldal, ez talán az eddig legjobb egyik oldal, amit csináltunk. Ó, mi ez itt? Every line is dead, every wire is cut. I hate this season. Oh. Telefonfülkék. They wanted the season to change because they were so alone. Oké, és akkor ezt viszont már ide tesszük. Someone was out here alone. Season change, mint a Fortiba? Hát nem egészen. Jó, amúgy mit tudunk? Aha, hogy így vannak a fejezetek, így szépen. Aha. Oké. Hogy az csak egy kavics, oké. Ó. Az micsoda? Kis zenedoboz. One melody is like me out here alone. I can't really live like this. I have a feeling they use these music boxes to fall asleep. One voice, one tune. All
alone in the wilderness can't last long. Two voices, a melody, and a harmony is enough to survive a little while. Three voices, a community, a song can last a whole season. They kept themselves company with Wow. music. Wow. De várjál, van ott egy másik is. Two voices is like me and my mom. We can survive, but eventually you need more. És nem tudom a kettőt egyszerre? Three voices is complex as life is supposed to be. I could listen forever. Rohadt jó. Rohadt jó. Nem tudom, mennyi helyünk lesz majd még. Nem tudod felvenni a zenedobozokat? Mármint hogy fölvenni a hangját? Vagy elrakni a zenedobozt? Nem tudok többet egyre rakni. Jó, csináltunk egy képet a zenedobozról, és azt még itt egy picibe még szintén ide tesszük. Így. Csodálatos. A hangját fölvettem. Az első zenedobozt azt fölvettem. A hármat együtt nem vettem föl, nem, hát ez már így túl komplikálás lenne, vagy hogy mondjam. A szöveg az megvan. Úgyhogy ja, fölvettem a zenedobozt. A hangját. Egész konkrétan néz, csak itt van. Hoppá. Fölvettük. Jó, ott van valami. Ez egy ilyen megálló akar menni? Oda jó volt az effekt, ahogy ott belementünk a vízbe. I met a driver from a group that's building a community. I living with him. Goodbye to this lonesome place. Goodbye to this lonesome season. Huh. Looks like they made it out of here. But what is this group? Okay. Nem jön, bocs. Igen. Egyszer.
kétszer. Zsír. Menjünk arra tovább, ott van valami. Azt mondja, hogy Tingwally exit. Oké, és itt mi történik, hogyha ezt kinyitjuk? Gondolom, itt pihenünk meg. Wow! In the empty places, I found companionship in the tapes I recorded before leaving home. The elder told me the story of her life. I listened back to it, ready to note down anything that seemed important. Tehát, hogy most visszahallgatja, mert felvette egy beszélgetést a falu idősével. És azt hallgatta vissza. Vázoljuk a helyzetet, vagy a jelenetet, hogy így mondjam, a hallgatónak. Whoever that might be. Akárki is legyen This az. is the elder speaking. Itt az idős beszél. We're sitting in the plaza, Itt ülünk a plázánál. saying goodbye to a dear soul. Itt jelen esetben nem plázát jelent, mint bevásárlópláza, hanem egy tér. És elbúcsúzunk egy kedves lélektől. We're here to see if there's anything useful in my mind. Van-e valami, azért ülünk itt, hogy meglássuk, hogy van-e valami hasznos az én That could elmémben. help you on your Köztér, igen, trip. az is jó. Ami használra, vagy segítségünkre lehet az utazás. A century's worth of memories, dreams, fantasies, visions. Century? Ennyire öreg a néni? Like a big, old, haunted library. Mint egy öreg kísértet járt a könyvtár. When I die, this library will burn down. És amikor ő meghal, akkor ez a könyves, vagy mi ez, könyvtár, hát leég. But which book should we check out first? De melyik könyvet nézzük meg először? I don't have all the answers, Nincs meg nincs nála az összes but válasz. I do feel the story of my life could help you understand what kind of world is out there. De azt gondolom, hogy az élet története segíthet abban, hogy megértsd, hogy milyen élet van odakint, vagy milyen világ van odakint. Do you have any other advice for my trip? Van valamilyen tanácsod az utamra? It's okay not to understand everything right away. Teljesen oké, hogyha valamit nem értünk rögtön a legelején, vagy rögtön azonnal. The moment may pass before you've gotten a firm hold on it. Igen, As long ezt as most you're így there to nem witness teljesen it, tudom jól to take it lefordítani, down in your bocsánat. journal. But as long as you're there to witness it, to take it down in your journal. You Jó, and others to come will someday Annyira take the elkezdtem- time to make sense of it all. Annyira nem vagyok jó ebbe a fordítósdiba, ne haragudjatok. Egyszerűen próbálom én is átélni, meg átvenni azt, amit mondani akar. You and others to come will someday take the time to make sense of it all. Aha. Oké. Mi az igazi neved? Kezdjük azzal. Francis Cale, if you must know. Ő Francis You Cale. can call me Frank. És Franknek hívhatjuk, ha Or szeretnénk. Elder. Vagy az idős. Or the Elder. Or Elder Frank. Jó. You know, whatever. I don't care. Mikor születtél? I was born on the ocean. Az óceánon My született. mother and father worked on a cruise ship. Egy hajón dolgoztak a szülei. Short-lived but glorious, watery republics. Aha. Floating cities. Most won their independence by the time I was born. Úszó városok voltak. A legtöbbjük teljesen független volt, amikor ő How can I megszületett. describe them? They were a jewel of the golden season.
Ő a Golden Seasonbe született. Ugye ezt néztük a történelem vonalat, vagy hogy mondjam, hogy ő mikor született. Pleasure Vagy hogy boats mikor with volt a a radical Golden political Season. program. How nice. The Golden Age was a time of flags, logos, mottos, mastheads. My mom taught me to read them. She was the ship's philosopher. Ó, oké. My dad was a recycling engineer. Feldolgozó. Hát a szüleiről beszél, hogy a filozófus volt, vagy mi. A muter, a fater meg újrahasznosítási mérnök. Recycling on the ship was a matter of life and death. Igen, az újrahasznosítás a hajón az a élet és halál We had to get the most out of every object and watt of energy. része, vagy mit, hogy nem része. Ezért nem szeretek fordítani, nem tudom miért kezdtem el ezt a játékot ennyire fordítani most. Bocs. We had to get the most of every object. Ja, hogy mindenből a legtöbbet kellett kihozni. Nyilván az újrahasznosításnak ez a része. Where did your family came from? Tell me more about your dad. Tell me more about your mom. Aha, muterről mesélj These még egy symbols and picit. gestures were layered with meaning. There are signals in the way you might move your hands or close your eyes. Her job was to manage the symbols and their meanings. She designed the ship's flag, for example. Oké. Let me draw it for you. Lerajzolja nekünk a After the hajónak war, a people were disgusted with groups and symbols. zászlaját. A háború után az emberek elgondorodtak a Keep an eye szimbólumoktól. out on your trip. I bet you won't see a signal flag flying. Egyetlen egy zászlót se fogunk valószínűleg találni erre fogadni már, hogy, ha majd az utunk során, hogy megyünk. Her name was Augusta Kale. Ez a mutárnak a neve, Augusta Kale. What was it like growing up there? Milyen volt ott I felnőni? loved the way the ship would tilt and roll with the waves, Szerette, hogy ringatózik a hullámokon a hajó. especially as I fell asleep. It was Főleg so amikor comforting. elaludt, az nagyon kellemes volt. Picture me as a kid in bed, feeling the swaying of the ship. It was like being rocked to sleep as a baby. I loved exploring the ship too. Wandering through the suites, the swimming pool, the game rooms, and oh, there were 2 dance halls. Táncterem is volt a A hajón. large, elegant one Titanic? and another one in the basement. Tehát volt egy elegáns, meg egy másik a pincébe. Mondom, mint a Titanicban, csak valószínűleg jóval nagyobb A hajóról lot van of my szó. firsts were down there. My first dance, my first kiss. És a néni arról mesél, hogy sok első dolog történt odalent a laksori tánctéren, neki az első tánca, az első csók, And so forth. és így tovább. Mikor hagyta ott a hajót? Our ship was taken over in the early days of the war. Ó, elfoglalták a hajójukat a háborúnak a korai időszakában, első That napjaiban. was the end of the watery republics. Ez volt a vége a vízi köztársaságnak. I heard the dance hall in the basement became a weapons cache. Ó, és a fegyver tár lett konkrétan a táncteremből. Took me half my life to say goodbye to the world I knew in my youth. Fél életeibe került, hogy elbúcsúzzon attól az világtól, amit a gyerekkorában, vagy fiatal korában ismert. Imagine me and my parents and everyone I knew being escorted off the ship by a company of soldiers. És katonák ugye leterelték és leszállították őket a hajóról, amin nevelkedtek, éltek, And I'm felnőtt. thinking, I hope they don't make a mess of my room. És közben arra gondolt, hogy remélem, hogy nem fognak rumlit csinálni a szobájába. I was embarrassed by the younger kids who were crying their eyes out. But they knew, I guess. What do you think was happening? Even as things got bad, I couldn't imagine the changes were permanent.
It's easy now to look back and say, the internationalism of the golden season was violently breaking down. Huh. You can be naive about all kinds of things, but not war. Most of my life has been spent in isolated communities, and the one moment I was in the wild world, you couldn't pick a more chaotic time. And we had been warned this season was going to end. Huh. Oh, but we didn't understand the warning. Bocsánat, nagyon belefeledtem itt tényleg megint abban, hogy a néninek a meséjében, hogy ugye nem nagyon értette még akkor, hogy miért volt elkeseredve a csomó fiatal társa, de azok, vagy picit idősebbek nála, vagy ilyesmi, de valószínűleg ők már értették, hogy tényleg egy idő, egy korszaknak a vége volt az, ami megtörtént velük, és nem gondolták, hogy az végleges, de rá kellett jönni, hogy valójában az. One night, along a coastline, we saw beautiful lights shimmering above the water. Later, we found out this was an ancient warning system. Egy nap egy szép fényt láttak a víz fölött világítani, aztán később rájöttek, hogy ez egy régi rendszer, ami figyelmeztet. Világító torony? It hadn't been used in so long. We didn't know what it meant. Olyan régóta nem volt használva, vagy nem tudták, hogy Just mit thought, jelent. well, ain't that pretty? We tried to stick together and camped out on the coast of the prismatic grounds. Mi a prismatic ground? A kingdom of art and science. Oh. They got rich during the golden season. Everything that made them beloved before the wealth came. Passionate, uncompromising, self-obsessed. Made them unbearable once they had power. Okay. Artists make terrible kings. Are you sure you want me to keep going? The story Persze. gets darker from here on. Nem baj, hát így tanulunk. Let's keep going. Okay, so Igen. conditions in the camp were getting worse. A táborban az állapotok egyre My rosszabbak mom got voltak. lost in thought for long periods of time. Az anyukája sokszor a gondolataiban elmerült, She'd be completely elveszett. still for hours, days even. Volt, hogy órákig, napokig mozdulatlan volt. We realized she caught. Aztán rájöttünk, hogy Well, elkapta now we call it time misperception disorder. time miss... Ezt hogy tudnánk jól lefordítani? Ebbe tudtok segíteni? Hogy fordítsuk le ezt a time miss perception disorder-t? Na mindegy, szóval azt időérzet zavar. Ez valami nem rossz, igen. Idő érzékelés zavar. Félreérzékelés zavar. Ilyesmi. Aha. It's when you lose your ability to tell how much time is passing. Igen, ez az a képesség, amikor nem tudod nem érzed, hogy mennyi idő telt A el. minute can feel like an hour. A day can pass in 10 seconds. Egy perc egy órának tűnhet, egy nap eltelhet egy pillanat alatt. Hogy érezte magát? What's so hard is the feeling of absolute loneliness. Normally, we're all at least roughly in the same flow of time. But with this disorder, you walk alone, truly. Totálisan ugye egyedül érzi magát az ember ezzel a rendellenességes We heard dologgal. about a traveling doctor who could cure these kinds of diseases. Hallottak a dokiról, ugye, akiről mi is láttuk itt a dolgokat, ugye, aki a faluba volt I ott. decided to go find him. Nem emlékszem a nevére, Kubo, vagy hogy hívták. És akkor a néni elhatározta, hogy megkeresi a I dokit. found out his name was Dr. Fumio. Fumio, and nem he traveled Kubio. with his son Lucio. Aki megtanít felejteni? Igen. People talked about him like he was a god.
Úgy beszéltek el a dokiról, mint hogyha egy isten volna. És mi volt a háborúval, vagy mi történt, amikor megtaláltad I őket? described my mom's condition to Dr. Fumio. Megtalálta a Dr. Fumiot, és leírta a tüneteit, vagy elmondta a He tüneteit said there was neki. no cure yet, Azt mondta, hogy arra nincsen gyógyír but there was a village egyelőre. high in the mountains. De hogy van egy falu fent a He hegyekben, thought it was high enough he'd have a better chance at treatment. hogy ez annyira magasan van, hogy ott jobb eséllyel van erre gyógymód. Lower places are more dangerous. Valleys are the worst. A lentebb lévő helyek, azok sokkal veszélyesebbek, a völgyek ugye a He legrosszabbak. invited me to join them in going to the village. Meghívta őt, a Fumio, hogy csatlakozzon hozzájuk, hogy a faluba But menjenek. I wanted to go back and get my parents and bring them with me. De ő vissza akart menni, hogy a szüleit is magával vigye. A Village High in the Mountains, azt tudjuk, hogy ez a falu, igen. És mi történt I mi packed volt my ezután? things and got ready to leave the next morning. Összepakolta a cuccait, és készen állt, hogy elinduljon a következő That reggel. night, my mom came to me in a dream. Akkor este az anyukájáról She was álmodott, standing in a field of flowers. aki egy virágokkal teli mezőn I'd állt. grown since I last saw her. Felnőtt, amióta utoljára We were the láttam. same height. Ugyanolyan magasak She pressed a voltak. finger hard into my palm. Hozzám érintette a tenyeremhez az ujját. She taught me well. I knew the meaning of the gesture. Ugye a muter jel beszédet tanított például a hajón, és ugye tudta, hogy ez mit I jelent. knew no matter what I did, I'd never see my parents again. Tudta, hogy hogy bármit is csinálhat, többé már nem látja majd a szüleit. In the morning, I told Dr. Fumio I would follow him to Carroll Village. Reggel pedig elmondta Fumiónak, hogy követi őt ide a faluba. The next few weeks were very physically tiring, hiking, climbing. Következő néhány hét eléggé fizikailag megterhelő volt, a And when we mászásokkal, found the village, az utazással. building, planting, cleaning, Aztán megtalálták a falut, építkezés, festés, Fumio takarítás. brought sick people from all over the world, and they got better. És Fumio embereket hozott ide a faluba az egész világról, hogy akik jobban Treatments lettek. worked. Everyone was healing. Itt mindenki jobban So lett. why couldn't I? One day, we got word the war was over. Egy nap hír jött, hogy vége We van a never found out háborúnak. how it ended. Sosem It tudták was meg, like hogy hogyan peace lett just vége. swept over the earth in a split second. Olyan volt, mintha egyik pillanatról csak a béke eltarolta volna, vagy átvette volna az uralmat, inkább mondjuk így a földön. Egy pillanat There was a alatt. party in the plaza to celebrate the end of the war, Itt egy buli volt, hogy megünnepeljék, hogy vége van a but I couldn't bring myself to go. háborúnak, de ő nem tudott elmenni. it was over, but it had taken my home, my family. Igen. Vége volt a háborúnak, de a háború elvette az otthonát és a That családját. night, as I was falling asleep, Aznap este, amikor I felt the elaludt, bed tilt and sway gently. felt the bed tilt. Érezte, hogy az ágy egy picit eldől és elringatja As if it was being kellemesen. tossed on the waves of the ocean. Olyan volt, mint amikor a hajón, tudjátok, elringatta a hullám. As if I was back in my bedroom on the ship. Mint hogyha újra azon a hajó lévő szobájában As lett if I was volna. back in my mother's arms, Mint hogyha az anyukájának a karjában lenne. being rocked gently to sleep. I knew I was finally home, and nothing could hurt me. Akkor tudta és érezte meg, hogy igazából otthon van, és semmi sem bánthatja.
I imagine coming upon a place as hidden and singular as my own village. Eventually, I found myself circling a valley, looking for a way in. Erről a helyről tettünk el képeslapot, igaz? Erről a valleyről. This valley is asking people for a visit. I should oblige it. Igen, aha. Csináljunk egy fotót erről. Új oldal. Egyszer. Így. Lebeg a bicó? És akkor mi van? Nem láttál még lebegő biciklit? Amúgy ez is kinézem valahogy, hogy nem mondjam nektek. Nice. Tudunk itt mondjuk egy hangfelvételt csinálni. Csak egy kicsit így az ambience, mint olyan, legyen megörökítve. Itt volt a néni. Wow. Wow, oké. Ez is de jól néz ki. Annyira szépen megcsinálták ezeket a tájakat. Baromi jó. The elder warned me about valleys. She said they were dangerous. I feel a dulcet tension in the air. I enter to see the moment between seasons. Oh, wow, ilyet lehet ide tenni. Menj már. De rohadt jó. Oké. Szia, Kaktusz Nano, hello. Azért... Én úgy is meg fogok állni, ezt tudjátok, de... Mennyire rohadt jól néz már ki ez a játék. Működik. Egyszerűen működik az egész feeling. Zseniális. Ez micsoda? A gift from the Prismatic Grounds. The Electric Peace Project. Year of... Okay. We never used this kind of technology in my village. Nobody trusted it. Az elektromosságba?
Ugye a gát itt csinálja az elektronyosságot. Hát ezt most nem fotózzuk le. Mondjuk a hangját fel tudjuk venni. Hát annyira nem meghatározó. Nekem legalábbis. Let's go! Teker, hopp, hopp! Whee! Wow. Oké. Hát állj már üresbe. Wow. Must be a car, but it looks weird. I haven't seen one like this in my books. Oké, ez egy fura autó. Ott egy bácsi. Hello! Oh, Hello. Valley. A völgy... One second. Egy pillanat. Oké. Flood zone. No entry. Gather around the grey hand. Hát most hova ment a jó ember? Én még éppen fotóztam itt, főnök. Azt itt hagyott, érted? Here stand the gateway to Ting Valley, home of the free mindful gods. As you enter, try to imagine the millions of pilgrims who passed under this gate before. They were born, they lived, and they died. I'm not the first to do this. Just the first in a long time. Huh. Hello? Is that a strotofop? What are they called? Strotophob? Micsoda? What is it? Mire gondolsz? A rekord, a felvételre, a felvevőre gondol? I love old gear like that. Szereti az ilyen régi It's getting more and cuccokat. more rare. Egyre I ritkább. had a camera, but it broke. Neki van egy kamerája, de az Not eltört. that interesting of a story. I get. What are you doing here? Mit csinálunk itt? I'm here to meet people. I'm here to experience the moment. I'm here to observe and record the world. The whole thing, huh? Az egész? You're young. You got time. Fiatal vagy, van még idő. What kind of stuff are you recording? Mit rögzítesz? Mit veszel föl? Animals, landscape. Bármit, ami igazából megtetszik nekünk. That's the way to do it, if you ask me. Így kell csinálni. If anyone asked me, I mean. Mármint, hogyha valaki The valley kérdezné. would be a good place to use those tools. A völgy egy jó hely lenne, hogy használd ezeket az Too bad it's eszközeidet. closed down. Kár, hogy be van zárva. Let me finish up here, huh? Oké, fejezd be a dolgaidat itt. Addig, nekem az jutott eszembe. Fölvesszük a autó hangját. I've heard sounds that can heal the mind. It feels like this noise would do the opposite. Hey, Igen? Nem enged szerkeszteni. this was like a second home for a while.
That was fun earlier when you showed up. And I was carrying the cardboard man. Igen, az egy You vicces were szitu like, volt. who are these guys? I've been pretty bored here. Elég unatkozott itt kint. You know, the valley's gonna be flooded soon. Ó, el fog áradni vagy a völgy hamarosan. That's why nobody can go in there. Ezért nem mehet be oda The dam is senki. falling apart. Az egész szét fog esni. When it is coming down. Couple of days from now. Néhány nap múlva. Day 0, we call it. A 0. nap. Így hívják. We. Greyhounders. We're a community organization. Ők egy teljes We community. do all kinds of fun stuff. Mindenféle vicces dolgot Health csinálnak. clinics, minesweeping, daycare, evacuations, weddings. Minden van. Na, az igen. We're new. What is Greyhound supposed to mean? Quite an eclectic list of services. We'll do anything to make the future better than the present. Na, mindent csinálnak, amit a jövő jobb lesz a jelennél. No big deal. Nem nagy ügy. We're trying to get new things going. But it's hard. The past really has a tight grip on people. Doesn't feel like a fair fight. So we're trying to, well, anyway. Oké, hát próbálják, hogy a jövő jobb legyen, mint a jelen. It's funny. I stood guard here for a week, Egy hétig örködött itt, azt and hiszem, I've only seen greyhounds like myself, és csak greyhoundeket látott, mint amilyen ő is. and valley people on their way out. És a völgyi embereket, a völgyi lakosait, ahogy jöttek ki. But now I see you, and you're like a És most találkozik velünk, new és mi element or something. egy új eleme vagyunk. I've never met anyone doing what you're doing. És senkivel nem találkozott, aki még azt csinálna, amit mi. And we greyhounds gotta support new things. És nekik greyhoundeknek az új dolgokat támogatni kell. So, Úgyhogy I'm not supposed to let anyone in. elvileg nem szabadna senkit sem How beengednie, can I? Jeez. I think you should go down into the valley and take a look. de szerintem menjünk le a völgybe és Better try nézzük something szét. here. Jó, elvileg beenged minket Dang it. akkor. I was trying to wink. Próbált kacsintani, hogy beenged minket. Well, you get the idea. Go on and put that old gear to use. Oké. You can take my map of the valley too. Ó, és odaadta a I don't need it térképet anymore. a völgyről, neki már nincs rá szüksége. I'll be down to pick everyone up around midnight. Oké, és elvileg este visszajön mindenkit See you fölvenni. then. Akkor találkozunk. De akartam volna róla lőni egy fotót. Hát nem menjél már el! A csuk-csukoddal! A csuk-csukkal! Elment a csuk-csukkal. Megtudtuk, hogy I vannak met a greyhoundek. greyhound. He let me into the valley. I think he wanted me to record what the greyhounds were up to. And he gave me a map. Oké. Open at sunset. 0026, 0025, 23, 24. Aha. Dig site. Assembly point. És akkor ott van, hogy 23, 24, 26 és 25. Az micsoda? Jobb felül látjuk. Aha. The assembly point seemed like a good place to start. Tehát lett most már térképünk itt a völgyhöz, hogy fel tudjuk fedezni. Aha. I wonder what he expects me to discover in the valley. Oké. Stranger Encounter. Map of the Valley, amit megkaptunk. Amúgy ott tartottam, hogy én még itt el akartam helyezni ezeket.
Egyszer. A tuk-tuk hangot. Igen. Így. Így. Hát mondjuk itt meg maradt egy kis helyünk, oda kéne egy fotó majd erről a valamiről? De ezt lefotóztam az előbb. Van-e itt valami, amit fel tudunk venni? Azt elolvasom? Oh. Na nézzük csak. Please respect the resident of the... Ne szemethely, és a helyeket ne fotózzad, légy szíves. I'll think about what kind of visitor I want to be. The entrance to the... Hát ezt elvisszük. It seems Vittem. like I'll have to wait for night to enter the shrine. A shrine-ba majd este kell bemenni, azt mondja. Oké, ezt viszont ide tökéletesen ide tudjuk tenni, ez így perfecto patronum. Nice. Oké, ott van a bringánk, azt ott hagytam hátul. Mert elindult az animáció, amikor közeledtünk ide. És mivel nem bringán voltam, hanem megálltam a távolból fotózni, itt maradt a bringa. Segáz! Hopp! Mennyi az idő amúgy? Ó. Jaj, vigyázz! Neki mész, én meg a csetet olvas.